Jó napot kívánok, elérkezett ez a pillanat. Ez most különleges videó lesz, mert a unokatestvéremnek ma van a szülinapja, és akarok neki egy ilyen videót csinálni, de most ezt halkan veszem fel, mert itt fekszik mellettem, de még nem tudja ezt, hogy ezt csinálom, mert alszik. Így halkan ezt fogom megcsinálni, és hát ennyi. Úgyhogy induljon halkan a zene. Körbe rajzoltam, és na, itt közben az testvéremmel beszélgettem. Na. Pum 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 parapum. Unokatestvéremmel, vagyis nem is unokatestvéremmel, testvéremmel beszélgettem, amit hallottatok. Egy idő óta folyton elhagyom a szemüveget, és nem tudom a szövegemet. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, tom, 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 tom. Remek a hangulatom, tom, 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 tom. Ma van a szülinapom, tom, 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 tom. Mostantól fáj már a derekam és hol a hajam. Hangosan sikíts, ha azt akarod, hogy meghalljam. Na, ennyi volt ez a videó, unokatestvéremnek küldtem. Sziasztok!